Én nagyon pozitívan értékelem a tavalyi évet, és nem csak az eredmény miatt, hogy ugye megnyertük a kategóriánkat, hanem az élmény szempontjából nekem lelkileg is nagyon sokat adott a Hellboxing Kings, tehát ez az út, amit bejártunk igazából, és ehhez nyilván nem is csak a Hellboxing Kings tartozik hozzá, hanem az az út, amit már elkezdtünk mi egy évvel korábban, tehát összesen ugye 2 éves intervallumról beszélek. Nekem ez nagyon-nagyon pozitív volt a saját kis személyiségfejlődésem szempontjából is. Illetve ha pedig konkrétan a Hellboxing Kingsről beszélek, akkor pedig azok az élmények, amiket ott kaptam, tehát az, hogy azt például soha nem fogom elfelejteni, most is tiszta libabőr vagyok, amikor az ember elkezd besétálni egy ekkora arénába, ahol konkrétan szinte mindenki neki szurkol, és akár éneklik azt a dalt, vagy tapsolnak, sikoltoznak, kiabálnak, és főleg a döntő volt olyan nekem, hogy talán ott tudtam így levetkőzni azokat a görcsöket, meg azokat a kis feszkókat, amik bennem voltak, és ott mentem be úgy, hogy igazából mindegy, igazából magamért boxolok, csak magamnak kell bizonyítanom, és emlékszem, ahogy megszólalt a Don't Stop Me Now, és bevonultam, és széttettem a kezemet, és tudtam, hogy nem tudtam, mit tartogat a jövő, nem tudtam, mi lesz a meccsen, nyilván bíztam abban, hogy meg fogom nyerni, nem tudtam, hogy lesz-e még valaha alkalmam így bevonulni egy ringbe, és azt a pillanatot azt nagyon meg akartam élni, és emlékszem, hogy beléptem, csak széttettem a kezemet, és tudatosan rögzíteni akartam így magamba, hogy azért is néztem körbe, hogy úristen, micsoda dolog ide bevonulni, és hogy mennyi ember vágyik ilyenre, és hogy főleg úgy nyilván a boxolók, hogy egy ilyen monumentális gálán boxolhassanak. Szóval az egy nagyon-nagyon jó pillanat volt, és hát a meccsek meg nyilván, tehát az amit az ember a ringben átél, az tényleg csodás, főleg így az első mérkőzések, nem tudom, hogy az ember, amikor már több száz mérkőzésen túl van, ugyanekkora flash-t okoz-e a ringben állni, bemenni egy arénába, azt nem tudom, hiszen azt még nem éltem át, de így, hogy nekem ez volt a fináléban, ha jól tudom, az 5. mérkőzésem, ez csodás pillanat volt. A legerősebb pillanat az mindenféleképpen a finálé volt. Tehát annak minden velejárója és minden pillanata szinte onnantól kezdve megérkeztünk az arénába, onnantól kezdve, ahogy bemelegítettünk, amilyen más állapotban voltam, mint az összes többi addigi meccsemen, sokkal elszántabb voltam, egyszerűen más volt ott a fejemben. Az a pillanat, amikor beléptem az arénába, amikor megszólalt a bevonuló dalom, a ringben, ami történt, az eredményhirdetés, az utána következő pillanatok, a barátaim, családom pillantásai, az ölelés után, minden, az a nap, az nagyon-nagyon mélyen ott van a kis szívemben, lelkemben, fejemben, és azt sokszor elő fogom még hívni életem során, ebben biztos vagyok. Én most nagyon szeretem ezt a fajta, mondjuk a szórakoztatást, amit választottam, mert igazából ez is egy cirkusz, egy színpadra felemelt cirkusz, amit a nézőknek adsz és gyakorlatilag szórakoztatsz. Csak most nem úgy szórakoztatok, hogy ott nevetgélek és mondom a poénokat a mikrofonban, hanem hogy ütik a fejemet, és ez a fajta szórakoztatás. Mindenki másfajta szórakoztatást választ, hogy szeretne szórakoztatni az embereket. A későbbiekben is minél több gyereket tudjak erre motiválni, hogy találjon egy ilyen közösséget magának egyrészt, egy olyan termet mondjuk, ahol a saját kis lelke tud fejlődni, ahol a sport szempontból is tudnak fejlődni, ahol megkapják azt a motivációt, azt a hátteret, amit esetleg akár otthon nem kapnak meg, mert erre is nagyon sok példát látok így az elmúlt években, mióta benne vagyok ebben a közegben. Úgyhogy nagyon sok szempontból motivál engem ez az egész Hellboxing Kings, és amilyen útra ráléptem. A második meccsem volt szerintem a legnehezebb, a Miskov ellen, de azért volt az a legnehezebb mérkőzésem, mert saját magamnak megnehezítettem. Ott nagyon, nagyon durva belső harcokat vívtam saját magammal, és egyébként örülök neki, hogy az volt a legnehezebb mérkőzésem ilyen szempontból, mert adott egy jó pofont a döntőre, tehát pont jókor jött nekem ez a pofon. Ott az első 2 menetet az nem úgy alakult, ahogy terveztem, és a harmadik, negyedik menet ilyen szempontból nagyon nehéz volt, ott komoly belső harcaim voltak. Egyrészt, hogy megnyerjem a mérkőzést, másrészt a meccs utáni pillanatokat soha nem felejtem el, hogy így mindenki örült nagyon, én pedig ott örjöngtem az öltözőbe, hogy mit csináltam, hogy csináltam, miért így rontottam, mitben kell fejlődnöm, mit jelent ez lelkileg. Tehát én nagyon-nagyon elemzem mindig magam, nagyon maximalista vagyok, ritkán vagyok elégedett saját magammal, szinte soha, sajnos. És bár a mesterem nagyon tanít, hogy minél jobban higgyek magamban, és legyek ilyen szempontból egy kicsit pozitívabb. Szóval a második mérkőzésem az emiatt nagyon nehéz volt, igen, az volt talán a legnehezebb. Fejben már a jövő évi nyaralásomat tervezem.
A sok edzés és meccsek után a jövő évi nyaralásomat tervezem fejben? Nem, egyébként nem. Nagyon örülök, hogy aláírtuk a szerződést természetesen, nagyon boldog vagyok, kemény út áll előttünk, abban biztos vagyok, tehát hát az, hogy a Hellboxing Kings bajnoka lettem, az, hogy a Hellboxing Kings bajnoka lettem, az nyilván óriási örömmel és büszkeséggel tölt el. De az érdekes, hogy az, ami a háttérben van, ami a lelkemben van, ami ez az egész út, az valahogy sokkal fontosabb, és sokkal többet ér nekem, mint az, hogy én most tényleg bajnok vagyok, és ott van az övem, hogy valahogy nyilván óriási élmény, és ha nem lettem volna bajnok, biztos, hogy mindent megtennék, hogy újra megpróbáljam, és egyszer legyen egy övem, hiszen ugye ez volt a Starbox után is, hogy én akkor is szeretnék egy övet, és nyilván még szeretnék öveket, tehát nyilván az egy boxoló, olyan, mint a focisták, hogy nyilván akar gólt rúgni, meg megnyerni a bajnokok ligáját, meg stb. Nyilván övekre megy az ember, szóval nem mondom, hogy nem fontos, nyilván nagyon fontos, hiszen az egy visszaigazolás mégiscsak, hogy jól csinálod a munkádat, hogy beleteszel annyit, de mondom, nekem ennél mégis sokkal fontosabb az, hogy a háttérben és a lelkemben mi zajlik, mert az az igazi, amit igazából az ember magával visz, mert azt az övet, hogyha mondjuk baj van és majd menni kell, akkor azt nem fogom magammal vinni, de a lelkemben az élmények, meg minden, amit megfejlődtem, az viszont mindig ott lesz velem, és emiatt ez sokkal fontosabb. Persze hozzátartozik az az élmény is, hogy felemelték a kezemet és bajnok lettem, és fogom az övet, de az inkább mondom bennem van. Nagyon tudatosnak kell lenni, és szerintem igen, én nagyon tudatos vagyok, ez is az egyik, amit mondanék. És hát szexi, de hát most hagyjuk szerintem azt. De most ne bonyolítsuk túl ezt az interjút, hát most az. Mit üzennék a rajongóimnak? Hát azoknak, akik kedvelnek, annyit üzennék, hogy egyrészt köszönöm a tavalyi támogatást, elképesztő volt tényleg, tehát hogy az ember nem is gondolná egyrészt az üzeneteket, amiket kapok a social felületeken, akkor amikor megállítanak az utcán, a boltban, a benzinkúton, amikor odaszólnak, tehát ezek nagyon sok erőt adnak.